Egy korábbi bejegyzésemben arról írtam, hogy a kutyák bajsza, vibris száj fontos érzékelő szerepet töltenek be. Erre több támadó kommentet is kaptam, főleg kutyakozmetikusoktól, akik szerint ez nem lényeges és nyugodtan le lehet vágni. Emiatt arra gondoltam, hogy csinálok egy egyszerű, nem tudományos kísérletet, hát ha megfigyelhetünk benne valami érdekeset. Készítettem egy papírhengert, aminek állítható az átmérője, a végébe pedig jutalomfalat került, amit Pixelnek el kellett érnie. A hengert fokozatosan szűkítettem, és közben figyeltem, hogyan reagál rá. Első alkalommal a henger még elég tág volt. Érdekes volt látni, hogy Pixel először bedugta az orrát, mintha letapogatta volna a teret, majd mivel nem ütközött akadályba, gondolkodás nélkül bele is dugta a fejét. Szerintem a bajsza segíthetett neki ebben a gyors és magabiztos döntésben. Ezután kisebbre vettem az átmérőt. Jól látszik, hogy az elején bizonytalanabb volt, majd már kisebb lendülettel dugta be a fejét. Elképzelhető, hogy a korábbi tapasztalatok alapján, részben látásból, részben érzékelésből már tudta, hogy egy szűkebb helyen nehezebb a dolga. Hogy ebben mennyit segített a bajsza, nem tudom, de mindenképp érdekes. Amikor a hengert még szűkebbre vettem, nagyon látványos volt, hogy amint a bajsza hozzáért a henger falához, Pixel azonnal becsukta a szemét. Ezután nagy lendülettel próbálkozott, valószínűleg a jutalomfalat iránti motivációja miatt. Ezt különösen izgalmas volt megfigyelni. A következő szűkítésnél is hasonló történt. A bajusz érintése után rögtön becsukta a szemét, mintha azt jelezné neki, hogy akadály van előtte. Természetesen látja is, mi történik, de szerintem az is számít, hogy a helyzet már ismerős volt számára. Mivel nem érte el a falatot, a lelkesedése ellenére másodjára már nem is próbálkozott, mintha pontosan tudta volna, hogy ez most nem fog menni. Végül más módon oldotta meg a jutalom megszerzését. Ezután még egyszer megpróbáltam, közben szóban is bíztattam, de csak épp hogy bedugta az orrát addig, amíg a bajsza hozzá nem ért a cső falához, és többször már nem is próbálkozott. Ezzel a videóval nem szeretnék semmit bizonyítani vagy megcáfolni, csupán egy érdekes megfigyelést szerettem volna megosztani, amit bárki könnyen kipróbálhat otthon. Én még mindig azt állítom, hogy a kutya bajsza egy fontos érzékszer, de konkrétumokat mondjanak a tudósok.